László Szilvia. Aluska kiskakas. Egyszer volt egy kiskakas, piros csőrű tarajas, külsejében éppen olyan, mint a többi kiskakas. Mégis furcsa, mégis más volt, nem olyan, mint társai. Hajnalkált ő kukorikút, nem tudott ő mondani. Aggódott az anyukája, biztos beteg fiacskája, dorgálta az apukája, szégyent ad rá a fiacskája. Nevetett a nap a hold, már a kakas lusta volt, délig aludt az ágyában, nem ébredt fel semmire, pedig tudta, a jó kakasnak hajnalban kell kelnie. A napocska cirógatta, mégis a lutt, mint a bunda, anyukája keltegette, mégis durmolt, mint egy medve. Egyszer aztán egy szép napon olyasmi történt vele, amitől a kakasnak megváltozott élete. Felrepült a szemétdombra, és ahogy ott kapirgált, szemétdombnak közepében ébresztő órát talált. Megismerte, megszerette, ágya mellé le is tette. Hogy csörögjön, fel is húzta, ébresztőre állította. Örült anyja, örült apja, nem ismertek a kakasra. Ettől kezdve fürge volt, ő keltette a napot.